Lehet, hogy összeomlott régi álmunk, lehet, hogy nem lesz álomtársadalmunk, lehet, hogy sírnunk kéne mindezután, vagy az egészet abba hagyni talán. Őrjöngenünk kéne fegyverekkel, a kézben harcolni rendőrökkel, ellenségnek nyilvánítani mindazt, aki nem érzi át a dalt. Csak azok, akik nem képesek gondolkodni, azok még több vért akarnak látni. Kétségbe esett gondolatok húzzák elő a kést, az állatot ki saját hibájáért mást okol. Milliókat egy helyre sorol, bűnnapot mindenki oly könnyen talál, egy kimondja meg, hol húzódik a tár. Nekem nem kell ez őrült mentalitás, nekem nem kell még több akasztás. Egy érző világ az otthonom, ilyen világba kell talpon maradnom. Nekem nem kell ütnöm, hogy érezzek, nekem nem kell ölnöm, hogy megértsed, mit érzek, mit gondolok én. De te csak élvez, hogy mindenkire jut te hozzád, élvez, hogy van 100 TV csatornád, színesben láthatsz minden háborút, foci meccsek, mely erőszak papult, elidegenedés, civilizáció, fékezhetetlen agresszió, magával ragad mindenki, s úgy érez, nem nyugszik, míg megtapad vér a kezéhez. Nekem nem kell egy gyilkos mentalitás, nekem nem kell még több pusztítás. Egy drogszagú világ az otthonom, amíg élek nem szabad feladnom. Nekem nem számít, hogy hol a határ, nincsen ember se Isten, ki felettem áll. Elfogadhatsz egy láthatatlan vonalat, amit ide-oda rakodgatnak, akik megmondják, hogy ki a túloldalon áll. Egyik nap még testvér, jó barát, de holnap el fogod vágni a torkát, el fogod vágni a torkát. Mindenkit megölek az ostoba mentalitás, túl véres lesz a folytatás, addig, amíg énekelhetek, így mondom el neked, hogy mit érzek. Nekem nem számít, hogy hol a határ, nincsen ember se Isten, ki felettem áll. Nincsen ember se Isten, ki feletted áll.